P. Maklári Éva. Az erdélyi huszárok emlékműve a budai várban. Vágtatna, de mozdulatlanságra kárhoztatta a sors. Kőbe faragott törzse ellenáll, fölötte lebeg 100 halál. Nincs megérkezése és nincs visszafordulás. Testében vértelen csatazaj és fegyverek ropogása. Terhének súlyát két lába hordja, orra már a levegőt metszi, feje konokul oldalra billen, szügye alatt szánkózik a tél, virul a nyár, sörénye felhőt kavar, patái alatt tombol a kemény talaj. Várja a csodát. Végtelen síkok hívják, távoli puszták rács nélküli, ostort lasszót nem ismerő világa, korlátot nem tűrő, szabad száguldás. Évszázadok emlékét őrzi, hunor és magor izzadság szagát, a csodaszarvas lábanyomát, nyilvesszők suhanását, nemes csizmák oldalba vágó sürgetését, szálló ének, szálló madár bűvöletét. Sejtjeiben ágyuk dörrenése, kardlapok csörgése, csonttörő rohanás, diadalmenetek büszke léptei, szekérhúzásos napi robot. Szól hozzánk a szél hangján. Értitek néma nyerítését? Ne adjatok rám kötőféket, veletek jöttem, veletek élek. Én itt maradok.